5, 4, 3, 2, 1, és megyünk. 50 sima bal. Itt a sima bal, jön a sima jobb. Itt a sima jobb, majd 30-ra bukkan. Itt a bukkan, aztán 80 és jobb 2 tempó. Jobb 2 tempó. Itt jön a 80, majd sima jobb emel. Sima jobb emel, majd 50-re bukkan. Sima jobb emel, 50-re bukkan. 100-ra lassító. Aztán jön egy 100-as, majd bal egy emel. Itt a bal egy emel, majd 150-re lassító. Így. Jó, 150-re lassító. Majd 50 a horizontig, fék, mert jobb hat lefele. Itt jön a fék, mert jobb hat lefele. Okés. Majd aztán 100-ra sima bal. Itt a sima balod, majd jó, jössz valahogy kerüljed. Jó. Majd jön a jobb hat hosszú, meg azt is kerüljed. Ó, geci. Azt a kurva. Ból jön majd a bal 3. Itt lesz a bal 3. Ésre a jobb 6. Itt lesz valahol a kátyú, nem? Igen. Azt ott valahogy a faszom buzizd el. Ésre bal 5 hosszú lefele. Bal 5 hosszú lefele, aztán 80. Jobb egy hosszú boros. Ide be, jobb egy hosszú boros, majd 100 kétszer bukkan. Jön a 100 kétszer bukkan. Okés. Hopp. Majd 30-ra jobb 4 emel ki. Jó, he. Majd jön a jobb 3, rajta bal egy sár. Egy 100 a balon. Azt a kurva. 100 a balon, és majd itt is figyelsz. Jobb 23 emel bukkan. Azt a kurva. Így cigány. Jó, meg vagyunk. Tedd be valamibe. Jó, megvan. Jó, 50-re terelő. Fú, bazzeg, ez kemény volt. Itt jön a terelőd. És jobb, ha széles. Leszakadt a motor. Oké, tábláljuk, megvan. Mi? Leszakadt a motor. Igen? Aha, nincs sebesség más. Fasza, jobb, ha széles. Elég nekünk. Majd bal, ha szűk. Fasza, feszes. És bal 56 sár, valahogy gurulj le. Valami van. Gurulj le. Nyugi. Megy minden. Megy. Fasza. Jó, akkor bal 56 sár. Jobb 4. És 30-ra sima bal, majd a cél. Sima bal és a cél. Jó, vedd el. Valami leszakadt. Valami leszakadt, vagy valami van. Aha, látom. Vagy a váltó szakadt le a kasznira. Az is lehet, igen. Jó, mindegy, gurulunk, legurulunk a faszba, azt majd lesz valami. Jó, semmi baj. Jó, ott a stoppot megállunk, egy cseppet, meg egy csöppet. Megfékezed. Jó.